Az volt az egyik pontja, ami miatt elköltöztem, hogy a drog az mennyire jelen volt a telepen. És most iszonyat mennyiségben jelen van, tehát itt tényleg minden sarkon drogot árulnak. Vannak fehérbőrűek, vannak barnabőrűek. Olyan fájdalmat éreznek ők is, mint a magyarok. Annyira rosszul működik az ellátórendszer jelen pillanatban Magyarországon, hogy olyan, mintha folyamatosan széllel szemben dolgoznánk. Nagyon nehéz arra koncentrálniuk, hogy elmenjenek tanulni, amikor közben olyan helyzetben élnek a telepen, amikor nem látják azt, hogy a bagázson kívül tényleg más segíteni őket. A Bagás Közhasznú Egyesület egy civil szervezet, amely roma telepeken élő családokkal foglalkozik Bagon és Dányban. Esélyt szeretnének adni azoknak, akik nagyon nehéz körülmények közül indulnak. Segítenek a tanulásban, ügyintézésben, munkakeresésben. 2010-ben, amikor a emőjék lejöttek Bagra, a nyári táboron, én 17 éves voltam, ott éltem a telepen, és ilyen tök jó buli volt. Tehát persze csatlakoztam, így mondhatni, így végigjártam ezeket a lépcsőfokokat, mint kliens, mint önkéntes, vagy munkavállaló. Hát Bag, az nem volt idegen, ott nincs idegen egymásnak. Ő telepen éltem, egy cigánytelepen, ugyebár hát szegényesen, rossz körülmények között éltünk. Amire visszaemlékszek, több ház volt akkor, mint most, az biztos. Tehát, hogy így kicsi voltam, nem tudtam úgy felfogni azt az egész helyzetet, csak most így utólag, hogy az nem élet, ami ott volt, meg ami ott van. Én amikor elköltöztem, az volt az egyik pontja, ami miatt elköltöztem, hogy a drog az mennyire jelen volt a telepen. És most iszonyat mennyiségben jelen van, tehát itt tényleg minden sarkon drogot árulnak, és már 10 éves kortól a gyerekek valamilyen módon hozzáférnek a droghoz. Tehát hogy a rendőrség is mennyire magára hagyja ott az embereket, és azt mondja nekik, hogy oldjátok meg magatok, és minden esetben ezzel, hogyha tesznek feljelentést onnan a telepről is, ez is azt mutatja, hogy ott igazából senki nem foglalkozik a telepen az emberekkel. Miért mi dolgozunk, az pontosan ez, hogy mi nem tartjuk elfogadhatónak azt, hogy legyenek roma emberek, romák, nem romák, akár akik igazából nem jutnak hozzá ugyanolyan esélyekhez, mint bárki más. Egyszerűen azért, mert ahova születtek, az determinálja azt, hogy milyen lehetőségeik vannak. Vannak fehérbőrűek, vannak barnabőrűek. De az életük, a testük, a lelkük, olyan fájdalmat éreznek ők is, mint a magyarok. Azért meg kell azt figyelni most, hogy egy kis szeretetet, egy kis törődést, akármilyen vad gyerek legyen, egy kis figyelmet, egy kis szeretetet, egy kis törődést kap, úgy meg lehet őket szeretni. Egy olyan motiváló példa nincs ott a telepen a gyerekeknek, aki azt tudná mondani, hogy nem tudom. Szóval így ne drogdillerként végezzék a gyerekek, hanem nem tudom, egy ilyen felsőfokú iskolában, vagy akár elvégezzék a gimnáziumot. Vannak egyéni, személyes foglalkozásaink, mentorálás minden korosztálynak, illetve vannak csoportos foglalkozásaink, és felsősöktől kezdve pedig online tanulásra is lehetőséget biztosítunk. Nem csak gyerekekkel foglalkozunk, nem csak felnőttekkel, hanem az egész családot bevonjuk a munkába. Minél több ember van a családban, aki egyébként érintett a programjainkban, annál inkább egymásra is tudnak hatni adott esetben. Tehát nagyon sokszor mondjuk egy anyuka eljön a programra, és mondjuk magasabb iskolai végzettséget szerez, vagy elkezd dolgozni, akkor az hatással lesz az ő gyerekének az iskolai előmenetelére és lehetőségeire. Ez még a régi varrógépekkel készült, még mielőtt varrodánk lett, és az nem volt olyan jó minőségben. A sancó, az szintén az esély egyébként. Ez egy cigány szó, és azt jelenti, hogy esély. Olyan termékeket készítünk, amik azért könnyen elkészíthetőek, megvarhatóak. A lányok, akik nálunk varnak, ők még nem vartak sosem varrógéppel ezelőtt, és akkor én mutatom meg nekik, én tanítom meg nekik, hogyan kell használni a gépet, és hogyha van egy új termékünk, akkor egy eleinte néhányszor együtt csináljuk, és utána már önállóan. Amikor ezt a varrókört, ezt a varró programot idehoztuk Tányra, akkor az volt a cél, hogy olyan nőket, fiatal lányokat keressünk meg, akik nem mentek el tovább tanulni, mondjuk 8. elvégzése után, vagy
otthon maradtak háztartást vezetni, nem mentek el dolgozni, valahogy őket is megszólítsuk. Az egy jó lehetőség nők számára, hogy egyébként jövedelemhez jussanak, önállósodjanak, ami megint csak utána tud hatni a gyerekekkel való munkára, foglalkozásra. Vannak csoportos foglalkozásaink, amit úgy kell elképzelni, hogy az önkéntesek elmennek a családokhoz, összeszedik a gyerekeket, elhozzák ide a foglalkozásra, itt most nem tudom, azt hiszem, hogy farsang tematikája lesz, kézműves foglalkozás szokott lenni, vagy valamilyen szavalás, tehát mint egy ilyen óvodai foglalkozás, aminek megint csak az van a fókuszában, hogy olyan tevékenységeket, olyan játékokat játszanak, ami fejleszti az ő képességeiket. Az elmúlt 4 évben azért azt azonosítottuk, hogy nagyon jó, hogy végezzük ezeket a munkákat egyéni szinten, de annyira rosszul működik az ellátórendszer jelen pillanatban Magyarországon, hogy olyan, mintha folyamatosan széllel szemben dolgoznánk. Ezért egyéni sikereket elérhetünk, de ugyanezt a módszertant nagyon jól ki lehetne terjeszteni és használni, hogyha egyébként lenne egy erősebb iskolarendszer. Magyarországon körülbelül 1400 szegregátum van, és mindenhol hasonló problémákkal küzdenek. Nincs aszfaltozott út, vagy akár közvilágítás sem, a bűnözés és a droghasználat is komoly gondot okoz. A családoknál jellemző az alacsony iskolai végzettség és a korai iskola elhagyás. Nem csak itt, hanem az ország legtöbb szegregátumában sajnos ez a helyzet, hogy az iskolákban nagyon sokszor probléma a elkülönítés, vagy csak roma gyerekek maradnak az iskolába, ami nyilvánvalóan megint csak nagyon erős korlátot szab a lehetőségeiknek. A tanárnők, azok bárakármilyen tantartban mindig másak voltak. Oda mentek a magyaroknak, elkezdték a fejüket simogatni, így kicsim, úgy kicsim, de ha valamelyik gyerek megkérdezte a tanárnő, hogy is volt, nem hallottam. Fogd be, nincs ki, azt mondja, a füledet. Azt mondja, vagy most ki. Azoknak, a magyaroknak még elmesélte rendesen, hogy legyen, mit írjanak, hogy rajzoljanak, miket csináljanak. Én is ezt így átéltem, akár az iskolába, amikor bementem, és akkor a tanár azt mondta, már az ajtóban állva, hogy így hátcsopart, és én nem szólhattam semmit. És az, hogy ugyanazokat a gyerekek megélik ma is, 20 évvel később. Én 20 éve jártam abba az iskolába, és még mindig megélik ugyanazokat tehát ez nem is a rasszizmus, de ez, hogy megkülönböztetik őket. Volt olyan gyerekek, hogy elrakták a 10 órájukat. És sírt a tanárnőnek, hogy nincs meg a 10 órai. Hát csak ki volt, csak én. De soha nem loptam már senkitől se, semmit se. Szerintem pedig nagyon jó. Még van hercegnős szoknya. Én is tartok egy fiatal csoportot Bagon, és igazából ők is ezt mondják, hogy nagyon nehéz arra koncentrálniuk, hogy elmenjenek tanulni, amikor közben olyan helyzetben élnek a telepen, amikor nem látják azt, hogy a bagázson kívül tényleg más segíteni őket. Az, amikor a szülő például megéli azt, ami az iskolában van, kudarc, és ugyanoda jár be a gyereke is, tök nehéz lesz neki visszamenni és támogatni, és tök jó kapcsolatot kiépíteni az ottani tanárokkal, vagy az iskolával, mikor neki akár ez egy feldolgozatlan trauma. Megadódnak abból is problémák, hogy hogyan viszonyulnak a telepen élő emberekhez az intézményekben, már csak azért, mert a telepről jöttek. Attól is elment utána a kedvem, hogy most nem is vesznek figyelembe, se a tanárok, se a gyerekek, és azért rossz volt úgy bemenni, hogy mintha ott se lettem volna, mintha szellem lettem volna. Itt a Suezi csatornán lemegyünk. Itt van. Amikor világéletedben azt hallod, hogy nem fog sikerülni neked, mert vagy te csak a szakmára vagy képes, vagy csak a 8 osztály elvégzésére, de ha nagyon jó teljesítettél az általánosban és elvégezted a 8 osztályt, akkor lehet egy jó szakmunkás belőled, akkor ez nem túl motiváló, nem azt mutatja, hogy na, én elmehetek egyetemre innen. Nyilván azok mennek el utána takarítani, akiknek alacsony az iskolai végzettsége, nem azért, mert takarító szeretne lenni, hanem azért, mert igazából ehhez fér hozzá, és munkát szeretne, mert meg akar élni. Ez egy kényszerpálya, és szerintem ezt nagyon nem látják, hogy igazából
az akkor nem lenne kényszerpálya, ha valóban lenne tanulási lehetősége a roma embereknek is, viszont azt kormányzatilag kell megteremteni, hogy ne szegregáló iskolák legyenek, inkluzív oktatás, támogatni a romákat, hogy minél magasabb iskolai végzettséghez jussanak, és akkor fel sem kellene, hogy merüljön az, hogy a romák lesznek, akik takarítani tudnak. Az egyetem az is fel sem merül ott a telepen, és a tanárokban sem, hogy egy telepi cigányt arra motiválja, hogy menjen el az egyetemre. Én az ott töltött időm alatt soha nem hallottam az egyetemről, hogy én elmehetnék egyetemre, és ez ma sem jelenik meg sajnos. Bagon is, meg most már Dányon is, azért nagy a beágyazottságunk, nagyon sokan ismernek, keresnek minket az emberek ott a telepeken is, és szerintem az, hogy az iskolai végzettségek is így megnőttek a telepen azóta, amióta ott van a bagás, szerintem az is azt mutatja, hogy van ott eredmény a munkánknak.